Üdvözlök mindenkit! Jó hallható vagyok? Igen. Jó. Szabó Roland vagyok, ahogy bemutattak. Én az Andro Gravitas Kft-nek vagyok az ügyvezetője. Itt az előadásom témája az osztályvezető úrnak az utolsó előtti diájához fog csatlakozni. Viszont mivel az Andro Gravitas szerintem nem túl ismert a mávos közegben, hiszen csak tavaly kezdtük el az együttműködést, ezért egy pár szóban bemutatnám a vállalkozásunkat. Itt felfele nyíl nem működik, a lefele már igen. Szóval kik is vagyunk mi? Alapvetően hardware elemek, illetve szoftverek fejlesztésével foglalkozunk, beágyazott rendszerek, FPGA mikrovezérlő alapú rendszerek fejlesztésével. Továbbá szegedi székhelyen vagyunk, egy 10 éve indítottuk a vállalkozásunkat, és kutatásfejlesztéssel, reverse engineering-el, illetve egyéb szoftver-hardware fejlesztéssel foglalkozunk. 11 fejlesztőmérnökünk van jelenleg a csapatban, és következő diában bemutatom, hogy kik azok, akik bennünket választottak. Nyilván a teljesség igénye nélkül csak pár partner, említésre méltó partnert mutatok itt be. Az egyik ugye a MÁV, legelső sorban. Ezt kicsit később fogom majd kifejteni. Az Unix Alkatrész Kft. Az, aki még igénybe vette a fejlesztői tudásunkat, ahol egy automatizált raktárrendszernek egy részeit mi fejlesztettük fel, illetve hardware szinten. Az Országos Vízügyi Főigazgatóságnak vizuális tájékoztató táblákat, illetve rendszert fejlesztettünk, időjárás adatok, illetve platformokra érkező adatok megjelenítésével. Egy speciális partnerünk a European Space Agency, az Európai Ügynökség, ahol mi kutatásokat, illetve kisebb fejlesztéseket hajtunk végre. Különböző űrprogramokban, konkrétan a HERA és a nemrégiben indult, épp tegnap előtt indult Apophis misszióval kapcsolatos munkákat végzünk, illetve a G Healthcare osztályának a felhősítési szolgáltatásaiban veszünk részt AWS-es fejlesztésekben. Úgyhogy ezek vagyunk mi, és ezekkel dolgozunk, de ugye mi most mávos témákról beszélünk, ezért a mávos kapcsolatot szeretném bemutatni. Alapvetően tavalyi évben kezdődött a mávval a kapcsolatunk, tavalyi év elején kaptunk egy lehetőséget, miszerint régi elavult rendszereknek a felélesztése, felújítására nyílt lehetőségünk egy tanulmányt készíteni, amiben ezeket a korábban említett akár AEG nevű kijelzőket tudjuk korszerűsíteni, illetve az élettartamát megnövelni, hiszen mechanikailag megfelelő állapotban vannak nagyjából. És ehhez mi egy több lépcsős fejlesztési rendszert végeztünk el, egy olyan tanulmányt végeztünk el, hogy milyen nélkülözhető és nélkülözhetetlen rendszerelemek vannak benne. Ehhez például mondjuk az üvegsoros kijelzés, hogyha rendben működik, de mondjuk egy nehezen beszerezhető PC104 vagy egyéb rendszerelem nem működik, egy kisebb vezérlőnyák meghibásodik, akkor azt tudjuk pótolni, és reverse engineering módszerrel visszafejtettük a nyákok működését, és minden egyes elemét szinte meg tudtuk újra korszerű, illetve beszerezhető anyagokkal, csiprák, mikrovezérlők, egyéb anyagoknak gondolok, meg tudtuk alkotni a rendes működést saját gyártással. Úgyhogy, illetve ugye teljes körű felújítást is végeztünk, mint ahogy azt itt ezen a képen is látható, amikor is ugye ledesítés, illetve telemetria rendszerbe való beillesztés is megtörtént. Ez éppen egy kelenföldi projektünknek a mintaképe. Én igazából egy röviden vagy egy ilyen prezentációval készültem, itt a prezentáció végén pedig most ugye egy kijelző újjászületésének egy videóját fogom majd bemutatni, és köszönöm ezzel így a figyelmet.
Körülbelül ennyi volt. Köszönjük szépen a részvételt, vagy a részvételi lehetőséget, illetve azt, hogy itt egy ilyen vizuális utastájékoztató rendszerrel ellen gyártott részt vettünk az előadáson. Köszönjük!